Na haló! Mi is történt az előző videóban, amit nem egészen 2 napja tettem fel? Miért van az, hogy néhol eléggé láthatóan csúsztak a feliratok, mégis felraktam a videót, miközben ennek tudatában voltam? Na hát akkor most elmagyarázom nektek, mi is történt. De előtte a szokásos flashes átvezetés, meg a zene, meg minden, na mindegy, kezdjük. Szóval, mint a legtöbb youtuber, én is Sony Vegas-t használok a videóim vágásához, és én az Nvidia jóboltából Shadowplay-t használok. Félreértés ne essék, én nagyon szeretem a Shadowplay-t, mert tényleg hihetetlen minőségű videókat csinál nagyon kevés hellyel, és alig vesz le pár FPS-t, de az utóbbi videómnál 1,5 másodpercet sietett a hang a képpel szemben. Szóval úgy kb. Így nézett ki. Hoppá! Akár spray! Na most akkor elmondom, hogy ezt én miért nem vettem észre, hogy így néz ki a videó. Megmutatom, hogy én mit látok ebből a Sony Vegasba. Illetve megmutattam, hogyha a Shadowplay-től nem omlana össze a Vegas és nem kéne újra kezdenem az egésznek az editelésért, mert persze, hogy nem mentette el. Tudom, hogy én vagyok az idióta azért, mert nem mentettem el, de honnan gondoltam volna, hogy a Shadowplay-től összeomlik a Vegas? Szóval ezután a kis apró bökkenő után az első pontom az lett volna, hogy hogyha a Vegasba akarod megnézni azt a videót, amit éppen vágtál, hogy netán leellenőrizd, hogy normálisan csináltad-e volna és jól sikerült, akkor arra nem lesz lehetőséged, mivel a Vegas olyan szintű 2 képkocka per másodpercet fog a pofádba tolni, hogy nézel, mint a fekete ember azon a bizonyos mémen. Szóval, hogy megcsinálok egy baromi nehéz vágást, összeállítok vagy 4 képet, meg akarom nézni a Vegasba, elindítom, és aztán így nekem ebből mit kéne látnom? És aztán pedig konkrétan így vakon dolgozok, hogy jó, biztos jó lesz az, mindegy, mehet. Szóval ezek után, mivel nem volt rá módom, hogy megnézem a vágott kész videót, mit sem tudva a 1,5 másodperces késésének a képről, elindítottam gyanútlanul a konvertálást. Ennek a 11 perces videónak a lekonvertálása volt egy olyan 1 óra, úgyhogy igen, elég időigényes. Szóval miután kikonvertáltam a videót és elkezdtem feltölteni YouTube-ra, akkor néztem meg végre, hogy milyen is lett a kész eredmény, és rájöttem, hogy 1,5 másodpercet késik a kép. Ennek pillanatában picit sem voltam ám ideges, nem. Ugyanis ez rengeteg melót jelentett számomra, nem csak az, hogy újra ki kell konvertálni és végig kell várni azt az 1 órát. Elgondolkoztam rajta, hogy hagyom a picsába és nem töltöm fel a videót, de annyit dolgoztam már vele, annyi időt töltem bele, hogy azt mondtam, hogy kész, ezt már hajlandó vagyok érte megcsinálni. Ugyanis mind a kb. 80 részét a megvágott felvételnek egyesével kellett 1,5 másodpercet visszahúznom. És amíg az nem lett volna elég, akkor a plusz dolgokat, mint például a feliratok is mozgatnom kellett vele. De miután ezzel végeztem, és ugye ekkor se tudtam megnézni, hogy egyáltalán jól csináltam-e azt, amit csináltam, elkezdtem megint kirenderelni. Kirendereltem az 1 órát, ránézek a videóra, nézem, és meglátom, hogy csúszik a felirat. Mondom, most már ezt az 1 órát nem sajnálom tele, de most már aztán jó legyen. Megfixálom, és elindítom a renderelést harmadjára. Visszanézek 1 óra múlva, és meglátom, hogy megállt 56%-nál a renderelés. Mondom, a jó édes anyukáját most már ennek az utolsó fosnak, elindítom a konvertálást, és 87%-nál kikressel a Vegas úgy, hogy elveszik az az elmentés is, amit akkor csináltam, amikor visszatoltam azt a 1,5 másodperces késést a képnek. Itt már úgy hajnali fél 1 körül járhattunk, úgyhogy mondtam, hogy én kész leszarom, feldobom a csúszott szöveges verziót, engem már tovább nem érdekel. Szóval igen, ezért van a legtöbb felirat elcsúszva abba a videóban, és nem pedig azért, mivel nem érdekelt volna, vagy nem vetettem volna vele annyi munkát a videóba. A videót, amiről beszéltem, itt tekinthetitek meg, nektek pedig köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!